Szentpétervár Oroszország második legnépesebb városa Moszkva után a közel 5,5 milliónyi főnyi lakosával. Korábban nevezték még Petrográdnak, majd a Szovjetunió alatt Leningrádnak, de 1991-ben visszakapta régi nevét, ahogy ma is hívják. A város a nevét Nagy Péter saját patronusáról, Szent Péterről kapta. A várost 1703-ban alapította első Péter orosz cár, s célja nem volt más, mint Oroszország számára létrehozni egy európai fővárost. Ehhez rengeteg külföldi építészt, főleg Itáliából és német területekről hívott be az országba, akik letették annak a városnak az alapját, amit ma is megcsodálhatunk. 1703-ban még csak a Péter Pár erőd állt a Néva egy kis szigetén. Ezen a helyen található a Péter Pár katedrális, ami a Romanov dinasztia temetkezési helye volt. Itt találhatóak a cárok sírjai, kezdve első Pétertől, egészen második Miklósig és családjáig. De miután véget ért a háború Oroszország és Svédország között, a város rohamos fejlődésnek indult. A cárok is felköltöztek, itt több palotát is felhúztak a saját maguk számára. Ezek közül a leghíresebb a Téri palota, ami Pétervárott található a Néva folyó partján. Ma már teljesen új funkciót kapott, itt található a világ egyik leghíresebb múzeuma, az Ermitás, ami méreteiben a párizsi Louvrehoz vagy a londoni British Múzeumhoz lehet hasonlítani. Azt mondják, hogy a teljes kiállítás végignézésére több nap szükségeltetik. A palotával szemben a Dvaretsnaya Plossadjon áll a híres Sándor oszlop, ami többek között Puskin művészetében is fontos szerepet kap. Az oszlopot első Miklós húzotta fel bátyja, első Sándor tiszteletére, aki legyőzte Napóleont az 1812-es honvédő háborúban. De nem csak a Téri palota létezik. Pétervártól kicsit délre terül egy Cárszkaja Szelo, azaz magyarul a cári tanya. Ezt a palotát még második Erzsébet építette orosz építészekkel. A cárnő kedvenc nyári rezidenciája volt. A palota hatalmas angolkerttel rendelkezik, de a leghíresebb része mégis az úgynevezett borostyán szoba, aminek szinte minden egyes részét borostyánnal díszítették fel. A cárok másik kedvenc nyári rezidenciája Pétergof volt, még első Péter idején készült. Nyugatra található a Balti-tenger partján. A palota Szentpétervár egyik leginkább közkedvelt és látogatott helye, főleg május 1-től az ősz közepéig működő csodálatos szökők útjai miatt. De Péterváron nem csak paloták, hanem templomok is vannak. Tolsztoly után Moszkva a templomok fővárosa, de Szentpétervár sem szégyelkezhet. 3 nagy nevezetes egyházi épülete van. Az első a Kazanszky szabor, ami a Nyevszky proszpekt mellett található. A második az Iszakijevszky szabor, azaz a Szent Izsák katedrális, ami a Szovjetunió ideje alatt vallás elleni központként működött. A harmadik és talán a leghíresebb a Chrám Spasa na Krávi, magyarul a véren való feltámadás székesegyháza. Ennek 2 különlegessége is van. Egyrészről kinézetére rendkívül hasonlít a moszkvai Chrám Vasilij Blazsej-Navára, másrészről harmadik Sándor édesapja tiszteletére építette, mert azon a helyen áll, ahol második Sándor merénylet áldozata lett.